Jaj! Na! Zeng LeBron James ódáját, te! Rossz kutya! Tears of Jordan. Podcast from Hungary. Sziasztok! Kezdődik a Tears of Jordan. Egy újabb jubileumi epizódhoz érkeztünk. Nem akarom szétcsapni a képpel jelentkező tartalmunkat, éppen ezért egy kicsit mondjuk így, hogy olyan vagyok, mint az a mosópor, amit Dávid anyukája használ, fékezett habzású. Mi az, hogy fékezett habzású? Nem habzok annyira. Na, kezdjük! Na, vá! Sziasztok, itt van a Tears of Jordan. Hát azt mondanám, hogy egy jubileumi és újabb epizódja, egy ilyen nyilvános epizódja, de nem tudom azt mondani, mert még egyelőre azt se tudjuk, hogy ezt kitesszük-e, de szerintem azért ezt már ki fogjuk tenni. Megpróbáljuk. Nézzétek el, hát egyelőre így indulásképpen így raktuk össze a mi kis induló stúdiónkat, lesznek majd még videós tartalmat, stúdiónkat, az Ákos lakását átrendezzük. És minden adás 5-40 perc káromkodás keretében. És úgy teszünk, mintha valami iszonyatosan jól és nagy örömmel pakolnék én kanapékat arrébb, hogy a sarkot átalakítsuk. Igazából pont azon gondolkodtam, azt a zsebkendőt azt kivegyük-e a tartalomból. Szerintem ezt kiveszem. De mert ugye azért mondjuk el, hogy a zsebkendő azért van ide készítve, mert a műsornak egy bizonyos részén, amit én egyébként a podcastből mindig kivágok, Dávid sír. Igen. Visszarakom a tekó. És vannak, na, szóval egyelőre még csak úgy random az én saját könyveim vannak itt hátul, de ide tettük Máriát. Mária itt van, vigyázz ránk, velünk van. Szerintem mindenkinek jobb érzés, hogy ő itt van most már a műsorban. Mária az Adriáról érkezett hozzám. Mi az, hogy? Kagylókon áll. És rengeteg ragasztón amúgy. Rengeteg folyékony ragasztó. És valami pereg is róla az oldaláról, valami pernyi, csillámpor, úgyhogy ahova leteszem, ott mindig. Hát ez az áldás. Amikor itt egy másik műsor felvétele zajlik esetleg itt nálam, akkor ezeket én eldugom. Tehát ezeket, hogy ne látszódjon. Sértő. Én úgy gondolom, hogy büszkén kéne vállalni, aki Na vagy. mindegy, majd lesz valami. Amiről ma szeretnénk beszélni, villámreakció, az In-Season Tournamenttel kapcsolatosan verődtünk ma ismételten együtt, vagy egybe, és az az igazság, hogy én ilyen rossz meccset, ilyen rossz körülményeket, én nem tudom, mikor láttam utoljára. Nekem nincs is kedvem beszélni róla, mert hát szóval borzalom. Én nem is tudom, hogy elmondjam-e, hogy mi történt. Az In-Season Tournamentet ki lett az In-Season Tournament bajnoka? A Los Angeles Lakers. És ki lett az MVP-je? Na, erről beszélhetünk. Mindegyikről van egyébként nagyon határozott véleményem, meg a Pacers szégyelje magát. Hatalmasat küzdöttek. Küzdöttek. Ahhoz képest, amilyen fiatal csapat, amennyire nem vártunk tőlük semmit ebben a szezonban, ahhoz képest le a kalapot. Értem, el kellett volna kohálni a Lakers búráját, mert én ezt vártam el tőlük. Ja, értem. Na, long story short, ugye az In-Season Tournamentet megnyerte a Lakers. Két szót azért, tehát szerintem induljunk el onnét, hogy egy pillanatra értékeljük ezt az egész jelenséget, amit úgy hívnak, hogy In-Season Tournament. Dávid, szerinted megérte, jó volt, nem volt jó? Mindannyiunknak van szerintem véleménye róla. Én alapvetően így szimpatizánsként azt mondanám amúgy, hogy egy baromi jó kezdeményezés. Te majd mondd el, hogy miért jó, miért rossz. Szerintem rosszat nehéz róla mondani. Szóval rosszat szerintem nehéz róla mondani. Alapvetően elérte a célját, adott valamilyen értelmet itt a szezon elejé meccseknek, és ami szerintem külön jó volt, és szerintem ebben amúgy a ligának nagy szerepe van. Nem nézek oda rád. Na, mondjad. Valószínűleg itt rájuk szólt Adam Silver, hogy amúgy az összes sztár is beállt mögé, tehát Kevin Durant, Steph Curry, de minden nagy sztár mondta, hogy mennyire jó, hogy komolyan veszik, és amúgy tényleg ezt láttad, hogyha néztétek ezt főleg a negyeddöntőt, a döntőt, akkor tényleg azt láttad, hogy ezek a srácok véremenően harcolnak ezért. Azon gondolkodtam, hogy ha a Lakers nem érezné, mennyiben lett volna más ez az egész In-Season Tournament, hogyha a Lakers nem érezni azt, hogy ilyen távol van neki egyébként az, hogy a bajnokságban jól menjen, és valahogy a Lakers tüze szerintem átragadt mindenkire a ligában. Jó, nem mondom, hogy csak ők voltak tüzesek, de azért a legtüzesek...
az a baj, hogy egyszerre 6 dolgot akarnék mondani. Szóval a Lakers szerintem elkeseredett volt. És az elkeseredettség hajszolta őket bele valami félelmetes őrülettel abba, hogy ha most vagy soha. Tehát most ezt meg kell csinálnunk. Szerintem a szezon előtt beszéltük, hogy biztos, hogy LeBron komolyan fogja venni, mert ugye ezt te is mondtad, én is mondtam, hogy elsőnek lenni valamibe, tehát első in-season tournament bajnoknak lenni, és ezt LeBron is mondta, miután megnyerték, hogy rekordokat meg lehet dönteni sok minden, de első, így nagyon okosan elmondta, hogy első csak egyetlen egyszer lesz, és ebben a szempontból valahol igenis a Lakers és LeBron történelmet írt ezzel. Ők az első győztesei az in-season tournamentnek, aztán majd meglátjuk, hogy azért az is látszik, hogy Adam Silver nagyon, nagyon hajlandó gyorsan változtatni dolgokat. Meglátjuk 5 év múlva, hol lesz ez az in-season tournament, 10 év múlva marad-e. De ha marad, akkor LeBronnak meg a Lakersnek igaza van ebben, hogy igenis van történelmi jelentősége annak, hogy megnyered az első valamit. Igaz, ez igaz, azért, és azt is mondjuk el, talán ti is láttátok, ugye az, hogy Adam Silver nyilatkozott is, és ugye el is mondta, hogy ő örül, nagyon jónak értékeli, és szerintem a harmadik mondata az volt, vagy legalábbis az elején az volt, amit mondott, hogy és nyitott minden változásra. Persze, biztos, hogy lesznek változtatások, de szerintem alapvetően az in-season tournament így, ahogy láttuk, jól működött. Abban mondom, igazad van, hogy szerintem nem elkeseredett volt a Lakers, én inkább, és szerintem LeBron látta azt, vagy érezte azt, hogy hogyha nyernek itt valamit, ez egy jó lehetőség arra, hogy összekovácsol. De igenis egy jó lehetőség arra, hogy összekovácsold ezt a csapatot. Tehát, hogy igen, szarul indultak, amit mondta. LeBron James már megint. 14-9-el állnak az 5. helyen, tehát nem mondhatod, hogy szarok. És az in-season tournamentben amúgy vereség nélkül mentek végig, 6 meccset nyertek, szóval nem állnak rosszul a rendes NBA szezont nézve se. Na. De tény is valahogy ők vették a legkomolyabban, és ez nagy valószínűleg a LeBron miatt volt. Abszolút. Biztos, hogy miatta. Ezt a részt egyébként adom, hogy a csapat egy öreg mókus miatt tényleg egy kicsit pluszt beletett. Igen. Na, akkor kanyarodjunk rá talán akkor a meccsre, vagy néhány szóban. Ugye azt is elmondhatjuk, hogy az MVP LeBron lett. Én ezt azonnal páros lábbal rúgnám, tehát ez egy akkora... De miért? Ugyanolyan szint... Nézd, ezt a meccset szerintem, aztán majd megmondjátok, hogy egyetértetek, vagy nem. Nekem az a dolgom, egy kicsit vitát kezdeményezzek veled. Szerintem ezt Anthony Davis és a Reeves nyerte meg ezt a meccset. Igaz. És nem a LeBron James. 100% egyetértek. Köszönöm. Az MVP díjat az in-season tournament egészére adják. Nem érdekel. Tehát ez nem in-season tournament döntő MVP, ez in-season tournament MVP. És abban viszont LeBron volt a legjobb. De tény, ebben látszott, hogy fogcsikorgatva csinálta, iszonyat máz. Tehát a LeBron, én azt mondtam volna, amikor most itt ezt a meccset megnyerték, azt mondom, hogy Anthony Davisnek, Davis, légy szíves, gyere ide, Reevesnek, légy szíves, gyere ide, fogjátok meg együtt, így átölelem őket, és azt mondom, hogy gyerekek, ezt köszönöm nektek, meg mindenkinek, utána azt mondom, mindenki jöjjön ide, szépen egyesével körbepuszilok mindenkit, és aztán elindítom. Nem, hogy láttad, amikor az ünneplés volt a végén. Már eleve, hogy a látszik, mindegy, ez eleve hülyeség, de megértem, ugye, hogy fölteszik a síszemüvegeket. Igen. Ez amúgy baleset meg, tehát, hogy voltak ebből balesetek. Igen. Tehát, hogy LeBron bement, föltette a szemüveget, elkezdte rázni a pezsgőt, már kétségbe esett, rázza a pezsgőt, és utána kinyitotta a pezsgőt, amiből így kijött a pezsgő. Két spritz. Aztán rájött, hogy ezzel nagyon nem fog szerintem a híradók élére kerülni. Szóval egy ilyen kis ennyivel, és szerintem a döntőben pont ilyen volt LeBron, mint a pezsgője az ünneplésnél. Ez nem igaz. Támadásban LeBron nem volt olyan, de védekezésben, ha megnézed, elképesztő munkát végzett, de tényleg, hogy ezen a meccsen Anthony Davis volt messze a legjobbja a Lakersnek, és ő vitte be őket a célba. Ugye itt nézem, 41 pont, 20 lepattanó, 5 assziszt, 4 blokk. Meg a Reeves is nagyon. Tehát ez olyan brutális, és Reeves a padról 27 perc alatt 28 pont. Nagyon-nagyon jól játszottak mind a kettőt, de unblock amúgy az látszott, szerintem ő nagyon jó passzokat is, nagyon sok jó passz. Okos volt, nagyon jól játszott. Azt kell mondani egyébként, hogy szerinted, ugye tavaly mi már beszéltünk a Reevesről, hogy mennyire sokat hozzátesz, meg nem tudom, valahogy, mintha ő most az elmúlt másfél évben, 2 évben egy komoly polccal följebb ugrott volna. Szezontól kezdve idáig. Most ennek a srácnak kezdőnek kéne lennie, más kérdés, hogy Lakers jelenlegi dinamikájában hihetetlen jól működik, hogy 6. emberként jön be, de ez a srác nem kezdőszintű játékos, ez nem kérdés, és tavaly ezt még évelején abszolút nem mondtad volna róla. Na mindegy, hatalmasat fejlődött. Oké, tehát akkor a lényeg az, hogy én azt mondom továbbra is, hogy Reevesnek kellett volna. Szerinted mi lehetett az, ami miatt Anthony Davisnek most ennyire kijött a lépés? Szerintem ez egy jó kérdés. Anthony Davis érezte szerintem azt, hogy
Azért ebben a szezonban, és amit tavaly a PO-ban láttunk tőle, hogy egy jó meccs, egy rossz meccs, egy jó meccs, egy rossz meccs. Most pont figyelj, amit és most csinált, ez egy bulldog volt ez a csávóban. Plusz szerintem azért ne felejtsük, ez egy nagyon jó matchup volt Anthony Davisnek. Amit Anthony Davis nem szeret, az a nagy darab, fizikális, keményen játszó centerek. És az Indiánában ott van Miles Turner, de ő igaziból nem, tehát hogy igyekszik, de nem az, és utána gyakorlatilag nincsen rendes magas emberek, tehát jól jött ki, mert Anthony Davisnek anélkül, hogy nagyon fogcsikorgatni kellene, tudott fizikailag dominálni. Szóval, hogy ez egy jó matchup volt a Lakersnek, fiatal csapat, sokkal nagyobb, sokkal hosszabb, sokkal tapasztaltabb volt a Lakers, és ez kijött, látszott el Tyrese-on is, hogy igyekezett, és nagyon jól játszik Tyrese idén, de a Lakers megfogta egy picit. És az egész Pacers-on ezt érezted, hogy bejöttek ezzel a fiatalos rendülettel, és a Lakers, mint jó rutinrókák, pontosan tudták, hogy hol lökjük meg, hol elküldjük a földre őket. Na, ez a másik, amit akartam kérdezni tőled, a hol lökjük megnél, hogy ugye volt LeBronnak egy, amit utána a sajtó ki is emelt, hogy volt egy jó tanácsa Anthony Davis részére, úgyhogy erről a jó tanácsról egy néhány szót, hogyha szólnál, mondd el akkor is, hogy mi volt ez a jó tanács, illetve, hogy szerinted ez eddig miért nem tudta Anthony Davis? Ez lenne a follow-up kérdésem. Jó, ezt föl se teszem, egyből mondhatod. Ugye LeBron gyakorlatilag azt mondta Davisnek, hogy így tudjuk, hogy Masteren az egyik legjobb gyűrűvédő az egész ligában, hogy úgy vegye el neki ezt a fegyverét, hogy először ugye vállal belemegy, kicsit toll rajta egyet, ugye ettől Masteren egy picit vissza fog lépni, és onnan támadja meg újra, már akkor nem tudja már őt blokkolni, és Anthony Davis egyben csinált azt a következő pozíciót, és gyönyörűen befejezte. Gyönyörű felvételek vannak, kivágások is ebből egyébként, tehát hogy valóban csinálta. Nem tudom, Anthony Davis eddig ezzel... Szerintem... Lehet, hogy próbálta, csak nem jött össze? Nem, én csak úgy gondolom, hogy Anthony Davis, ami miatt amúgy mindenkinek kihullik a Anthony Davis-től, hogy szerintem az a játékos... Mérülünk így mi ketten itt is. Igen, akinek a tehetsége egészen elképesztő, és valahol nem akarom a hozzáállását mondani, de valahol így a motorja, az nem az, ami az igazán... Tehát, hogy Kevin Durant soha nem látod azt, hogy feladja. Steph Curry az utolsó pillanatig küzdeni fog. LeBron James... Anthony Davis picit olyan, hogyha így nehéz lesz, meg úgy kényelmetlen, meg elfárad, akkor van, amikor így lekapcsol. És sajnos valami, ezért van az, hogy hiába vártuk azt, hogy majd Anthony Davis ugye átveszi LeBrontól a Lakers vezetését, és ő lesz a vezér ennek. Nem ez a karakter. Nem. És szerintem ezért kell néha, hogy LeBron is szólnak, hogy bro, amúgy, ha csak így belerakod a válladat, és mellé lépsz, akkor így megoldod. És Anthony Davis, kösz, bro! És egyébként, ha ilyen szemmel nézzük a Anthony Davisnek a játékát, akkor szerintem ez valóban egy új színt ad neki, hogyha ezt ennek az ízére ráérezne, szerintem ő szintet tudna lépni, mert gondolj már bele, tehát az a csávó erre a fajta játék stílusra, vagy támadási stílusra van teremtve. Tehát alapvetően minden fizikai adottsága megvan hozzá. Igen, de ez jó, csak ezt mondom, hogy egy 30 éves játék, tehát Dávid, és akkor fedezi fel. Előfordult, volt már ilyen a liga történelemben, mert én nem hiszem. Én szerintem Anthony Davis most már ezen a ponton el kell fogadni annak, ami az egyik legtehetségesebb játékos az egész ligában, mikor ott van mentálisan. És ez a Lakers dicséret, ez nekem. Nem, pontosan, hogy mikor meg nincs ott, akkor meg kitéped a hajat tőle, mert egyszerűen eltűnik a pályán annak ellenére, hogy pont, ahogy te mondasz, mindenem meg lenne, hogy domináljon. Úgyhogy be kell ismerni, a Lakers nyert, fogadd el, hogy LeBron elképesztő volt, a Lakers nagyon jól játszott a döntőbe, de és azt mondja, hogy a Pacersnek sincs mind szégyenkezni. Tehát fiatal csapatként ez egy nagyon jó tanulópénz volt, megtudtad, hogy milyen az, mikor egy tényleg tapasztalt csapat ellen mész, amikor tét is van, tehát nem alapszakasz meccseket, teljesen jó volt. Szerintem nagyon jó döntőt láttunk. Az egyébként elvárható-e, vagy lehet, hogy a változás lesz olyan a jövőben, hogy a döntő nem annyi lesz csak, hogy egy meccs és szevasz, hanem lesz mondjuk legalább egy oda-vissza, vagy mondjuk 2 kell nyerni, vagy ez elképzelhetetlen, hogy ez megvalósul. Azért nehéz ez, mert amúgy ez a döntő meccs nem számít bele az alapszakasz meccsekbe. Tehát ez nem Persze. 1 a 82 közül. És nem ezért nehéz, mert hogyha már elkezded azt, hogy mondjuk legyen 2 nyert meccsig, ami ugye mondjuk plusz 3 meccs adott hogy akkor már 85 meccset, tehát hogy érted, mit mondok? Ezért kérdezem, én ezt csak kérdeztem, mert ugye az Adam Silver nyilatkozatával igen. kapcsolatban, ugye, hogy ő nyitott minden változásra, hogy például ez lehet-e egy változás, mert olyan fura volt, így én is néztem, hogy oké, Lakers Pistons 0-1, és igen. És így néztem, mondom, és? Igen. hogy valami több? Ez azért nehéz, mert ugye a focit, hogyha nézed, ahonnan jön ez... 1-0, bocsánat. Igen, hogyha jön ez a... Kommentekben várom az észrevételeket. Kedves internet népe. Ugye fociból jön ez az egész, ugye a focinál azon, hogy mindenkinek van a saját nemzeti bajnoksága, és akkor amellett megy ugye a kupa mérkőzés. És hogy az igaziból a nemzeti bajnokságban lejátszott
meccseit számát nem befolyásolja, szerintem ebben van gondba az NBA, hogy ez csak úgy lehet, hogyha akkor mondjuk a 82 meccses alapszakaszt lejjebb viszed. Na ez lett volna a következő kérdésem, hogy mennyiben reformálhatja meg ennek az in-season tournamentnek a sikere az egész alapszakasz lebonyolítását, tehát lehet, hogy ott valamilyen változás jön, mert én alapvetően azt gondolom, azt nem tudom, írjátok meg kommentben, én kíváncsi vagyok, hogy ti mit gondoltok, hogy ez egy siker, vagy pedig egy ilyen nyeh, tehát hogy így most oké, megpróbálták, annyira nem ájulunk el tőle. Én így ránézésre kívülállóként azt mondom, hogy szerintem ez egy tök ötletes, színes szagos, jó kis rágógumi, frutti, tutti frutti, amit hozzátehet az NBA igazából a palettájához, a kínálathoz. Egy kis sparklingot hozott az egész alapszakasz. Főleg itt az éve első. Füllet unalmában néha, ezt a szó jó értelmében mondom, a füllet unalma, tehát hogy valahogy megy az akatolás, megy, oké, nyertünk, jó, semmi baj, most kiszívtunk, és majd nyerünk 2, majd de hogy ez így, és ebbe viszont volt egy kis pesgés valahogy összet, szóval hogy ez mekkora hatással lehet ez a kis siker arra, hogy valóban változik, akár az egész ligát megreformálhatja. Szerintem Adam Silver bemutatta azt, hogy ő nem fél így belenyúlni a dolgokba, úgyhogy szerintem pont az, amit te is mondtad, az a pici mondat ebből a szempontból fontos volt, hogy nyitotta arra, hogy, hogy ez, és én simán el tudom képzelni azt, hogy majd mindenki sír a 82 meccses alapszakaszon. Tehát ezért ez hosszú ideje mondjuk, hogy ez egy kicsit kezd úgy tűnni, hogy sok így a játékosoknak. Lehet, hogy úgy fogják megoldani, hogy legyen egy combosabb in-season tournament, vegyünk le valamennyit az alapszakasz meccsekből, és úgy elosztjuk. Én nekem ez egyedüli gondom az, hogyha kiesel az in-season tournamentbe egy egyenes áginál, akkor te előbb befejezed. Igen. Tehát, hogy nekem van egy ötletem. Logisztikailag amúgy ez nehéz. Kérlek. Van egy ötletem. Na. Mi van akkor, hogyha annyira megbonyolítjuk, nem tudom, hogy ez érvényes vagy nem, mi van akkor, hogyha valóban a kiesnek a többiek, tehát akik előbb kiesnek, azok, tehát a végére ugyanannyi, most idézőjelben pontokat kéne ugye összeszedni, hogy akik az in-season tournamentben szereznek pontokat, azokat jóváírják az alapszakaszban. Tehát gyakorlatilag ponttáblázatot csinálsz. Igen. Mint a fociban gyakorlatilag. És súlyoznám valahogy, hogy akik pontokat, nem tudom, tehát akik, most ezt nem dolgoztam ki, meg nem vagyok Adam Silver, meg az NBA, hanem hogy igenis tehát az évközbeni torna, az igenis legyen hatással az alapszakaszra, és hogyha te ott továbbmész, vagy végigmész, akkor valami előnyhöz, valami advantage-et kapsz ahhoz, hogy a többiek, akik viszont hamarabb kiszívtak, hát figyelj, mennyi minden apró változás volt a sztárok játszatásának korlátozása, samana. Mi van, ha ezt is átverik, és megcsinálják? Simán. Alapvetően éjséget generál ez az alapszakasszal szemben, tehát hogy igenis jobbak legyünk akkor az in-season tournamentben, és akkor menjünk és toljuk, úgyhogy beszámít. Nem akarok kreditet érte, csak egy ötlet. Nem fogsz kapni, ne aggódj. De úgy ez elképzel, ez hülyesség? Nyugodtan mondhatod, ha igen. Szerintem alapjártan nem hülyeség, csak... Ugyanazok ellen a csapatok ellen játszol. Igen, csak logisztikailag nagyon nehéz kivitelezni. Nem tudom, én a következő, amit adnék ilyen változtatásnak, és ez nem in-season tournamenthez kapcsolódik, de én... Dádát. Anyukádnak én is szó. Na jó, én azt csinálnám, hogy aki megszerzi az első helyet, igen. A szezon végén a konferenciájában, az kiválasztassa, hogy kivel kezdi meg a PO első körét. Ez is jó ötlet. Szerintem ez amúgy simán adna még egy izét, hogy... Ez is jó ötlet. Mert ugye most az szokott lenni, hogy a jó csapatok úgy vannak, hogy figyelj, legyünk bent, aztán kit érdekel. Legyen az első, most nem akarok senkit leszólni, de legyen az első, most mit tudom én, a Sacramento, de mondjuk mi biztosak vagyunk benne, hogy el tudjuk őket verni. És akkor nekünk nem számít, hogy mi 7-ek legyünk. Nem, legyen az, hogy a Sacramento az első, akkor ő eldöntő, hogy majd ő kivel kezdi el az első kört. Szerintem és ilyeneket amúgy már Adam Silver is megpendített. Miért ne lehetne megcsinálni? Ugye kell, amúgy az érződik, hogy magára a ligának ahogy megy a liga, erre ráfér már a reform, azért nagyon régen nyúltak így hozzá magához a lebonyolítási rendhez, hogy szerintem ezzel nincs semmi baj. És még azt is megcsináljuk, akinek mondjuk egy selfie a legtöbb lájkot kapja, az egy győztes meccset kap. Plusz egy győzelem. Nem? Selfie W. Igen, akinek a TikTok videója a legmagasabb like számmal, nézettséggel mennek. Az is valahogy, tehát hogy az választhat, az is egy ellenfelet magának, vagy nem tudom. Hogy az eleve úgy, nem? Akinek a legtöbb like-ja van az 5 ponttal, tehát úgy kezdő, hogy 0-5-ről indul a meccs. Igen. Reméljük elmegy ebbe az irányba Adam Silver. Mit szólsz? De ötlet nekem eddig 2 vezetett be, az egyik volt a play-in, amire szintén mindenki fújt az elején, és szerintem most már mindenki úgy van vele, hogy tök jó, és az in-season tournament, nekem amúgy pont amikor ment ez az ünneplés, akkor érezted, hogy ez egy picit ilyen trial version, hogy még így nincs minden így kidolgozva. Kicsit Adam Silvernek is ilyen
kurta furcsák voltak így a mondata, hogy látszott, hogy még ő sem tudja pontosan, hogy ezt hogy kéne. Miért is tudná? De azért mondom, hogy szerintem adni kell neki még egy kis időt, majd 5 év múlva nézőknek szerintem ki fog ennek nőni a kultúrája amúgy. Jó lesz ez is, és pont ezért lesz jó, hogy fiatal csapatoknak mindig egy jó cél lesz, akik tudják, például a Pacers, messze vagyunk a bajnoki címtől, de ez valami, amire majd tudunk építkezni. És ugyanígy az ilyen csapatoknak, mint a Lakers, akik úgy kezdték a szezont, hogy szarul, egy tök jó lehetőség, hogy figyeljetek, kapjuk össze a munkat, és mi is majd ebben a továbbiakban tudunk építeni. Én tudom, hogy mi a Lakers jövője. Nem. Annyira kifüstöltek gyűrű. most ebben, nem. Annyira tudod, mi lesz? Ez lesz a dupla gyűrű. Aha. Ez dupla gyűrű lesz. Persze. Annyira kifüstöltek most, hogy mostantól egy ilyen 10 meccses szívás széria következik majd, és majd meglátod, ez következik ezután, figyeld meg, semmi nem más. Lesz, semmi ilyen nem lesz. De, majd itt fogsz zokogni. LeBron lesz az első a történelemben, aki egy NBA szezon alatt 2 bajnoki címet nyer. Akkor leugram a Szabadsághídról. Do it! Just do it! De volt egy mém, ezt majd mindjárt berakjuk a videóba, ez a mém, ezen azt hittem sírok. LeBron, ez az 5. gyűrűje az In-Season Tournament. Úgyhogy, ezt tudtuk, hogy LeBron komolyan fog jönni, de szerintem... Látszott is. Egyébként tényleg, itt fullba tolta a kretén. Végig. Jó, oké. Amit néztem, nem. Azt néztem az ünneplésnél, de ti is talán láttátok, hogy arra voltam kíváncsi, hogy a csapattagok, a csapattársai mennyire a Lakersnél hogy állnak hozzá, vagy egy kicsit ez de valahogy nekem van egyébként, és ez mondjuk szimpatikus, el kell ismerni, hogy van egyfajta ilyen jó irányú ugratás, meg az öreg, tehát ja, hogy az öreget egy kicsit így cinkelik, és jó, hurrá, nyert az öreg, gyerünk öreg, tehát hogy van benne valami kedvesség, tehát valószínűleg azért a LeBron odafigyel a többiekre, és a többiek ezt veszik, vagy érzik ezt a törődést, és emiatt ez így viszonylag, nem tudom, szimpatikusnak tűnik. Mondjuk nekem amúgy eszembe jutott az, pont amit te mondtál, hogy Anthony Davis kellett volna legyen az MVP, és ezen nyilván nem butaságot beszélsz, de hogy ezen a meccsen tényleg ő volt a legjobb, és nekem csak az jutott eszembe, hogy nézted az interjút, amit csináltak Davis-szel amúgy rögtön a meccs után, és hogy kérdeztek egyet a meccsről, és rögtön azt kérdezték, hogy hát és milyen LeBron, meg... És hogy azon gondolkozom, hogy mikor fog eljönni Anthony Davisnél az a pillanat, ami Kyrie Irvingnél eljött, mikor így elege lesz abból, hogy bármit csinál, bármit ér el, hoz egy 40-20-as meccset, és a második kérdés az, hogy és LeBron, és így bro, most hoztam egy olyan meccset, amit még így... Tudod, hogy miközben néztem én a meccset, és amikor átadták az MVP díjat is, azon gondolkodtam, hogy lényegében Anthony Davis-szel kapcsolatban szerintem korunk Scottie Pippenjét látjuk. Meredek hasonlat? Ezen gondolkodom, és pont emiatt... Nem, karakterben szerintem amúgy nem. Nem ebben az irányban értem, nem erre gondoltam, hanem, hogy ott van a LeBron, és ott volt Jordan, és minden az ő, tehát hogy is mondjam csak, az ő relációjában tudja önmagát értelmezni, a 40 pontos meccseit csak annak fényében tudja, hogy jó, oké, dobtál 40 pontot, tök jó, meg csináltál X asszisztot, meg de hogy amúgy mi van LeBronnal? Tehát, hogy menjen már a LeBron, tehát én ezt így gondolom, hogy lényegében az ő korunk Scottie Pippenje egy nagy játékos árnyékában. Én ezt így gondoltam. Szerintem igazad van részben. Mert nyilván más játékos, mint Scottie Pippen. Nem, csak hogy abból a szempontból nem, hogy Anthony Davisnak, tehát míg Scottie Pippennek nem volt lehetősége, hogy átlépje Michael Jordan, de Jordan soha nem engedte volna. Azért Anthony Davisnek lehetősége van, idézősen, hogy átlépjen egy 39 éves biztos, LeBron. Tehát, hogy nem teszi meg? Kapott is, igen, tehát ő kapott is erre valóban bátorítást, de akkor is, és de várjál, de most érted, ezen a meccsen átlépte. Ezen a meccsen, igen. Na jó, de gyönyörűen átlépte. Ezen a meccsen át. De hát és mégis milyen kérdéseket kap? Igen, de azért mondom, hogy és mégis mi történik? Én is így néztem, hogy én talán nem ezt a kérdést tenném föl neki egy ilyen meccs után. Hát miről beszélünk? Tehát szerintem figyeld meg, 20 év múlva, vagy 10 év múlva, 15 év múlva jönnek a dokumentumfilmek. Living in the shadow of LeBron. Pontosan. LeBron árnyékában éltem, és panaszkodik, és egyébként a feleségemet is levarta a fia. Figyeld meg, majd ez lesz. Ugyanúgy, mint Scottie-nak a felesége. Hát ez ugyanez, ezért mondtam. Ez úgy mennyire borbid. De durva. Nem néztem meg, most földobta a YouTube nekem a múltkor, hogy This Man Needs Help a Scottie Pippennel kapcsolatosan. Biztos, hogy he needs help. Hát csak valami, nem néztem meg a videót, csak földobta, nem volt rá időm, hogy nekiálljak. Hozzáteszem, hogy valahol, tehát hogy azért
Tehát, hogy valahol veri is a sors. Tehát ez azek, hogy a feleséged Oda elválik tőled, és utána összejön Michael Jordannek a fiával, akinek az árnyékában élted az egész rohadt életedet. Na. És erre a fia. A karma. Mit csinálhatott, Hát, hogy Scotty? még nagyobb rohadékság. Mit csinálhatott, Scotty? Mit csinálhatott szegény Scotty, hogy... Hát nem tudom, de jaj. Úgyhogy én csak azért mondom, hogy egy Anthony Davis-t látok így. Egy picit néha nekem. Mindegy, ez már csak zárójel Scottie Pippen helyében én már rég átálltam volna a hangos könyvekre. Igen. Olyan hangja van a csávónak. Az egy career path neki. Figyelj, de most egyébként mindegy. Ne, tényleg nagyon jó hangja van. Iszonyat jó. Tehát Nagyon jó állati kellemes hallgatni. Képezném egy kicsit, olvasgattatnám, esküszöm, szerintem megkaphatná a Grammy-t. Most komolyan, hát a hangos könyvek is kapnak egyébként Grammy-t, ez a csávó kaphatna, vagy elmehetne rádióknak, Station Voice-nak, tévéknek. Szerintem Scottynak nem kell állati már jó ilyenek. lenne. Szerintem nincsen már neki annyi motiváció, hogy ilyesmit csináljon. Scotty, hívd föl minket, adunk egy-két tanácsot. Illetve lehetnél a Tears of Jordan Station Voice-a. Amúgy A lehetnél. jövőben nézve. Na, Ez mindegy. egy fizetetlen pozíció, előre leszögezzük. Hát Itt az elismeréssel fizetünk. végül is... Olyan, mint ezeknél az állásajánlatoknál, amikor amit adunk, fiatalos csapat, kreatív munkavégzés, mit tudom én is, sehol a lóvé fizunk. semmi. Igen. Plusz én úgy tudom egyébként, hogy Jordan fia se fizetett. Basz meg. Na, long story short, a lényeg, hogy gratulálunk a Lakersnek, nincs És mit még szépíteni, dicsőség a bajnoknak, Kinek gratulálunk és még? akinek, figyelj, az ő MVP-je ugyanolyan volt, mint az Embiidé. Ez nem igaz. De. Ez nem igaz. De. Nem, LeBron egy szóval nem mondta, hogy kell neki az In-Season Tournament MVP. Micsoda, erre volt minden fölépítve, hogy a Lakersnek nyerni kell, és ha a Lakers nyer, akkor csak is LeBron lehet az MVP. Hát ez minden arról szólt, hogy nézd meg, az Adam Silver első mondata mi volt, amikor a MVP-t konferálta valahogy így, most nem tudom, szabadfordításban, hogy és az In-Season Tournamentnek a MVP díja egy olyan embernek megy, aki meg már egyszerűen nincsen semmilyen olyan title, amit oda lehetne neki még adni, úgyhogy ezért is most akkor itt van ebből az első. Tehát annyira látszott, hogy ez erre volt kihegyezve. Egyensorosság kitaláljuk, az egész In-Season Tournament azért volt, hogy LeBronék nyerjenek. Így van. Ez esseg! Pontosan így van. És biztos, hogy odállt, közöttetek is van olyan, aki már nagyon unja. Hát ez... És igenis akartok látni valami mást. És várjátok, hogy jöjjön egy jó játékos. Akkor el kell keserítselek titeket, a bajnokságot is mi fogjuk nyerni. Akkor tényleg leugrom a hídról. Mindenképpen meg kell nyerjük, ez most sokkal fontosabb lett hirtelen. Tehát én kitérnek az 5. gyűrűt, sokkal magasabb tétekért játszunk. Én már látom azt, hogy nem sokára egy interjú jön a Tears of Jordanben LeBronnal. Igen. Egyébként az unboxing videónkat ajánlom, aminek a végén egy nagyon jó LeBron bejelentkezés is van, úgyhogy üzent nekünk, ajánlom megnézni. Egy hasonlót látok valahogy szerintem, lehet, hogy most nekem üzent talán valamit, hogy Ne, biztos is vagyok. Biztos vagyok. jump, white boy, jump. Ennyit fog mondani. Ain't no reason to be afraid. Jump, my man. Head first. Nyomd a kalózfejes rákos barátom. Put a rock in your pocket. Tegyél egy követ a zsebedbe, úgy jobb? Na. Gyerekek, igazából ez lett volna csak gyorsan egy react videó erre a szörnyűséges esetre, hogy megint a Lakers LeBronnal kapott néhány díjat, amit én már nagyon elfáradtam. Olvastam egy nagyon jó kommentet, ahol azt írták, és egyébként abban magamra ismertem, hogy... Keserű volt? Megkesmeredett? Nem, jó volt. Azt írta valamelyik komment, hogy várjál, hogy volt? Próbálom pontosan, hogy a LeBron héterek ezt a bajnoki gyűrűt, vagy nem tudom, ezt a LeBron, így, hogy a Lakers nyerte, ezt majd ők nem fogják számolni. Viszont, hogyha elvesztette volna, akkor mindenki behúzta volna, hogy haha, LeBron és a Lakers ugye elvesztette. Szóval ez lett volna, úgyhogy valóban a héterek így gondolkodnak, így indulnak neki, de... Ezen a ponton tudjuk, LeBron nem tud nyerni már a héterekkel, tök mindegy, mit csinál. Na mindegy, szóval dicsőség a győztesnek, a bajnoknak mindig eljár. Köszönjük szépen. És így van, és csak a győztesnek szabad sírni. Így van, köszönjük szépen csapatom nevében. Na, ez volt a Tears of Jordan gyors react videója, szerintem iratkozzatok fel a csatornára, ha van kedvetek, mert csuda jó dolgok várnak még rátok. Akik feliratkoznak, azok között majd egy Dávid mesztelen képes naptárt fogunk kisorsolni. Egy flexet gyorsan a gyerekeknek, Dávid? Dur! Ennyi. Szóval ezt láthatjátok majd. Ezt láthatjátok majd.
Ezt láthatjátok majd, úgyhogy érdemes a továbbiakban is velünk lenni. Amúgy a podcastek pedig jönnek, és jelentkezünk majd még további React videókkal. Meg mindennel. És minden földi jóval. Úgyhogy kösz a figyelmet, gratulálunk az NBA-nek, mert várják tőlünk az elismerést. Abszolút. Természetesen. Jó, azt láttad, hogy van egyébként az NBA-nél olyan, hogy külön díjat adnak át az NBA tartalmakat feldolgozó influencereknek? Nem. Van ilyen. Valószínűleg mi nyerjük idén. Várjuk mi is. Szóval búcsúzunk, sziasztok, részemről Esperes Ákos. Én pedig Rózsa Dávid. Hello. Sziasztok.